menni? Hát én biztos, hogy nem megyek ki. Jó van, akkor legyetek ilyenek. Mi ez a könyv? Mi lehet ez? Ősi legendák? 1975 nyarán történt a közeli erdőben, melyet Durdledornak hívtak. 5 fiatal sétálgatott az erdő sűrűjében. Beszélgettek és szórakoztak. Hirtelen a fák mögött egy ány suhant el. Nagyon megrémültek, és egymástól kérdezgették, hogy vajon mi lehetett az. A legfiatalabb fiú elhatározta, hogy utána jár a dolognak. A többiek megpróbálták őt visszatartani, de ő nem hallgatott rájuk, és az erdő felé vette az irányt. Barátai aggódva várták őt vissza, amikor hirtelen egy nagy ordítást hallottak. Majd elrohantak a helyszínről, és a fiút soha többé nem látta senki. Halljátok! Azt olvastam, hogy 40 évvel ezelőtt, 1975 környékén történt egy olyan eset, hogy a nem messze lévő erdőbe elment 4 fiatal ember kirándulni. És az egyik kisfiút, a legfiatalabbat, valami szörnyeteg ellopta. Jaj, te És azóta se látták. Jaj, te még kiszeled vagy gyerekes mesével. Tudjátok, mire gondolok? Igen, tudjuk. Az persze, majd meghalljuk. Aki velem tart, az tegye ide a kezét. A jó kezét. Jó. Remélem felértek. Na jó, én is. Ha ti, akkor már én is. Na jól van, akkor kész, akkor már én is. Hallod, mi jó helyen járunk? Persze, hogy jó helyen, erre van az a hely. Hát remélem. Hát még. Halljátok, én kezdek félni. Én még nem. Majd mindjárt Milan? én. Ja, én is kezdem. Itt volt a haláleset. Utána kicsit beljebb megyünk. Az jó. Hol van a fasz? Tényleg, hol lehet? Patrik! Jézusom! Jézusom! Megpróbálom újra érezteni. Úristen! Scooby-Doo, üres motorú, szegény jó tét léleknél.